Mai témánk? Az öregedés. Sziasztok! Sziasztok! Na, hogy mondtam Nórinak ezt a témát, és akkor így láttam, hogy csomó mindent átment rajtad. Igen. Hát... Így már 50 felé, ugye? Igen. Ugye most te már közelebb vagy az 50-hez, mint a 40. Az lassan, igen. Egyébként igen. Nekem ezzel nincsen gondom. Ja, jó, tehát, jó. hogy így elárulhatjuk, hogy igen, októberben már 46 lesz. Ja, oké. Bizony. Hát igen, tehát az öregedés az szerintem mindenkinek ezzel egy dolog eszébe jut, és egy komment adta egyébként az ötletet, hogy erről még nem készítettünk videót. Igen, beírtam a YouTube-ra, hogy Kuno öregedés, és nem adott ki semmit, úgyhogy gondolom nem csináltunk erről videót. Igen, mert a betegségről, halálról, elmúlás, tehát szerintem nagyon sok ilyenről beszélgettünk, de konkrétan az öregedésről és az abban levésről, arról még nem. De ez egy nagyon rövid videó lesz. Azt mondod? De persze, mindjárt el is mondom. Jó, akkor szerintem lassan megköszönjük, hogy itt voltatok. Igen, az öregedés nincs. Sziasztok! Köszönöm, hogy itt voltatok. A testünk öregszik. Az sincs. Az elménk Semmi. Egyre több mindent mondom, tud, hogy nincs tapasztal. Nincs öregedés. Máshogy reagálunk. Nyugodtabbak leszünk. Nincs öregedés. Fáj, megtapasztaljuk. Nincs, ez nem kell, hogy így. Tehát, hogy ez van, hogy igen, amiket itt mondtál, tehát, hogy nincs, ez egy elképesztően ócska emberi program. Tehát ez egy ilyen földi program. És nyilván ezt, amikor látod, de tudod, azért látod, mert ebben a programban élsz. Tehát ugye mit látsz, hogy a szüleid megöregedtek, a nagyszüleid megöregedtek, és akkor ráncosak lesznek, csúnyák lesznek, stb. Lassúak lesznek, már nem forog úgy az agyuk, jönnek a betegségek, meg leromlik minden, stb. És de hogy mindenki ezt látja, azt hiszük, hogy ez a valóság. Uh-huh. De hogy nem ez. Tehát nem kell, hogy így legyen. Tehát, hogy nincs, ez nem, tehát nem így lett az emberi test tervezve eredendően, hogy romolna az évek alatt. Tehát, hogy elromlana. Most így próbálom ugye előhívni mindent, amit tudok. Mindent hívjál, Nóri, elő. Te vagy ugye a nép hangja, a nép csodálatos hangja. A csodálatos nép csodálatos hangja. Így. Na, szóval, hogy ugye egyre tovább élünk, és mostanában mindig az a kérdés, hogy azt, amennyivel tovább élünk, hiszen azt tudjuk a történelmi tanulmányainkból, hogy ugye sokkal kevesebb ideig éltek régebben az emberek. Persze nem volt olyan higiénia, nem volt olyan orvostudomány, nem volt egy csomó minden, vagy ki tudja. Igen, de most talán ne nyissuk ki el. Tehát, hogy nem. Bocs. Igen. És hogy most ezt a hosszú életet, most már az a kérdés, hogy ezt milyen minőségben éljük meg. Igen. Amit eltöltünk itt a Földön, mennyire záródunk be a saját testünkbe, mennyire leszünk terhek, és egy programot itt fel lehetne sorolni, igen, hogy kinek mi jut eszébe az öregedésről, hogy végre szabad lesz, és azt csinál, amit akar, és nem kell felkelnie, és bemennie dolgozni, nem lesz egy hülye főnök, aki megmondja neki, hanem akkor tényleg a saját szabadúra lesz, aztán utána másoknál jön az a gondolat, hogy oké, de ott lesz a nyugdíj, az elég lesz-e valamire, igen, vagy sem, kuporgatnom kell-e, vagy sem, tudok-e hol lakni, el tudom-e látni magam, mit mennyire leszek kiszolgáltatott. Igen. Ki fog rólad gondoskodni? Így van, és hogy ha belenézek a tükörbe, akkor az elmúlást látom, vagy jól esik belenézni, vagy ez a ez a gondolat jelenik meg. Szóval ezek, igen, most erre mondta, hogy ez mind földi program, ez mind baromság. Oké, de ettől függetlenül ebben vagyunk. De nem kell, hogy élünk. Nem kell, hogy ebben legyünk, és ebben éljünk. Tehát, de erről még sosem beszéltünk. Igen. Na de én huszárvát tudjátok, hogy ez van, hogy mindent lehet a végtelenség boncolgatni, meg stb., és akkor mindig te egy áldozat leszel, hogy ja, igen, de hát Kuno, de hát megöregszem, megcsúnyulok, már nem leszek olyan szép, és akkor, hogyha 60-as nő vagyok, akkor mindig a férfiak, ugye a 60-as férfiak a 40 éves csajokra mennek, most mondtam egy példát, vagy már nem mozog úgy a testem, és akkor nem tudok lemenni egyedül a boltba, és nem tudok magam gondoskodni, és akkor mindig egy tehát hogy ez egy tehát hogy nézd meg, amiket most mondtál, ez mind áldozatiság.
Tehát, hogy ezért ne menjünk bele abba, hogy az öregedés illúziója mivel jár, mert amögött mind egy áldozati program, és sok más program is van, amiket, tehát, hogy nem kell egyesével, hanem hozhatsz magadban egy döntés, nyilván nem agyból, hogy akkor te részt akarsz venni ebben a dologban. Nehéz lesz, mert nagyon be tud szippantani téged a kollektív gondolkodás. Múltkor nekem is megjelent egy ilyen, hogy így tudod, így el vagyok a kis világomban, és rendeltem magamnak, megjelent a D&D-hez egy újabb kiegészítő könyv, ilyen világleírás, és akkor megvettem magamnak, és akkor így feltettem, így megjelent egy ilyen kérdés, hogy oké, de minek veszem meg, amikor majd 50 pár évesen már senki nem fog velem játszani. És akkor mondom, ez a gondolat honnan jött, tudod? Miért ne? Tehát, hogy annyira bennünk van az, hogy mit csinál egy 50 éves, egy 60 éves, egy 70 éves, és hogy mit kell csinálni 20-30 évesen, hogy az egész lekorlátozza a létezésedet. És ez az a program, ami nagyon durván ott van, hogy neked milyennek kell lenned, majd amikor ennyi és ennyi idős leszel. Nagyon érdekes, mert én amikor... És még tényleg vissza oda azokhoz, amiket így mondtál, felsoroltál rengeteg mindent, és éreztem, hogy hogyan reagáltál, amikor azt mondtam, hogy de hogy nem kell. Tehát, hogy ebben ne vegye, hogy ugye megpróbáltam egy ilyen huszárvágással elintézni, hogy de nem, de ezek nincsenek. És akkor ugye, de amikor te mondod, hogy de vannak. Mert emberi aggyal ezt látjuk. Igen, de erre szeretném felhívni a figyelmet, hogy ez egy illúzió, tehát hogy nem kell, hogy így legyen. Tehát, hogy nem. Ja. Egy hangja a mikrofonon. Ne. Hogy egy huszárvágással át akartad vágni. Egy huszárvágással vágjuk át ezt az egészet. Tehát, hogy mindig fogsz tudni megmagyarázni, hogy de Kuno nem, ne. És hogy azt mondom, hogy de. És hogy ez tőled függ, hogy mennyire ragaszkodsz ehhez. És meg fogod tudni figyelni, hogy elkezdesz kijönni ebből az öregedés mizériába, hogy meg tudod figyelni, hogy milyen programok húznak be. Nekem eddig az volt az elgondolásom erről, hogy, és ez nagyon jó, hogy beszélünk egyébként, szerintem mindenkinek más. Nekem az volt, hogy oké, itt vagyok most ezen a földön, megtapasztalok dolgokat, a testem az megöregszik, elmúlik majd, tök oké, és aztán majd kezdődik valami más. És hogy ez így az életrendje, és mászik rajta hagyja, várjál. Na, hol tartottál? Ja, hogy mindig volt benned egy valami az öregedéssel kapcsolatban. Igen, ez most szerintem vicces volt, nem? Igen. Öregkorunkra mindenki kicsit hangyás lesz. Na, szóval, hogy az szóval volt... kiestünk egy kicsit, mert ezt a hangyát vadásztuk. Tehát, hogy itt vagyunk, beleszületünk ebbe a testbe. De és azt mondtad, hogy igen, hogy végéled, és akkor jön valami következő. És akkor majd így, ez teljesen hétköznapi, meg egy megszokott dolog, hogy a testünk megöregszik, és elmúlik, és hogy ez így ezzel jár. Amikor kimondod ezt a programot, hogy a testünk megöregszik, megszokott dolog, hogy a testünk megöregszik, ez az van, hogy oké, hogy megöregszik, most ezt a szót használjuk, csak hogy az mit jelent az a megöregedés? Mit jelent? Tehát, hogy nem azt jelenti, amit mindenki gondol róla. Azt jelenti, hogy most csak mondok random szavakat, amik eszembe jutnak, és mondjuk társítom ehhez. Felszabadultabb vagy, nem foglalkozol annyi mindennel, nem hatnak már rád úgy a dolgok, vagy pont az ellenkezője, hogy nagyon sok korlátot építesz magad köré, amit már nem tudsz megtenni, így bezárod magad oda, mert hogy az a biztonságos közeg, és hogy annyira változik körülötted minden, meg a világ, hogy ahhoz te már nem tudsz alkalmazkodni. Vagy ezek is programok. Így van. Nyilván a test változik, de viszont amit tudok mondani, hogy bölcsebb leszel. Tehát elképesztő módon valójában úgy van kitalálva, hogy egyre jobb és jobb leszel. Mint a jobb alatt nem azt értem, hogy hajlékonyabb vagy gyorsabb, mert nyilván megjelenik az, hogy azok a folyamatok, amik fiatalkorban fölépítik az agyat, azok már biológiailag lehet, hogy nincsenek ott, vagy ott vannak, csak a megszokások miatt nem tudod előhozni. Tehát nyilván nem úgy fogsz működni, meg nem arról fogsz szólni az életed, viszont sokkal bölcsebb leszel. Elképesztő módon a tested is sokkal jobban fog tudni egy csomó mindent, mert már keresztül ment rengeteg mindenen, tehát csak jobb lesz, tehát hogy több leszel. És az öregedés egy csodálatos
mármint amit úgy hívunk, hogy öregedés, valójában egyre csodálatosabb lény leszel itt az idővel. És ezt szerintem egy átlagember nem érzi. Nem ez van benne a programban, hogy ő egyre csak jobb lenne az élete, és szebb, és kiteljesedettebb, mert pont ezt az összeszűkülést szokták megtapasztalni. Hogy már nem úgy, tudod, mert nem úgy kelek föl, meg stb., nem úgy mozognak az izületeim, és így tovább, és így tovább. És akkor itt ugye megjelenik az, amit mondtál a videó elején, hogy akkor éljünk minőségi öregkort, hogy tartsuk éppen az elménket és a testünket, és ezt csináljátok. Tehát ez ott van. De hogy ez egy a programból, és ne félelemből. Tehát ugye nagyon sokan azt csinálják, hogy nézzük meg a hollywoodi színészeket, akik elkezdik műteni az arcukat, hogy ez is ott van, hogy úristen, ne legyek csúnya. Ez nagyon ott van. Hogy ne legyek, ne romoljon meg a testem, hogy ne legyek rá bezárva. De ez mindez azt fogod kapni, amit magad. Tehát, hogy az öregedéskor pont azt fogod tapasztalni, mi vagy. Tehát, hogy amit te érzel, hogy mitől kezdesz el szenvedni, akkor az azért van, mert te ezt csináltad magaddal. De nem kell, hogy így legyen. Amit így szeretnék kihozni ebből a dologból, csak hogy beszéljünk az öregedésről, hogy ez egy illúzió. Tehát ez egy nagyon komoly illúzió, az egész öregedés program. Tehát, hogy képzeld el magad 70 éves, és ne arról szóljon, hogy és akkor majd lefutsz egy maratont. Miért kéne neked 70 évesen lefutni egy maratont, 20 évesen futottál maratont? Tehát, hogy érted, nem erről szól. Tehát, hogy nem leszel, nem arról szól, hogy majd te mindenképp egy nagyon sportos, meg fit, meg szép legyél, hanem igen, mozog, gondolkozz, olvass, stb. Ilyen használd az agyad, de az egész egy belső hozzáállás, egy belső mentalitás, hogy szereted-e az életet? Tehát, hogy szeretsz-e itt lenni a Földön? Tehát ezt a kérdést tedd föl, mert hogyha te nyűgnek látod az egészet, és jaj, csak nehogy ez tört, stb., akkor ezeket a félelmeket fogod öregkorra egyre mélyebben is elmélyülni. Ha te szereted az életet, és igen, de élvezed itt a földi létet, akkor ezt fogod egyre mélyebben és mélyebben megtapasztalni. Tehát az idősödéssel, a korral csak ez fog egyre mélyebben és mélyebben megnyilvánulni. Egyre szebb és szebb és szebb lesz az élet. Így is lehet. Ezt akartam csak elmondani. Hogy szóval nincs öregedés. Ez egy illúzió. Az összes dolog, amit az öregedésre gondolsz, az kuka. Okay. Na, Nóri. Na jó. Hát meg jöhetnek a kérdések. Kezdhetjük előről ezt. Egy öregedés 2, mert láttam, hogy ez egy öregedés 2.0 videó. Ha minden kuka. Igen. Ezt is szeretnénk egyébként nagyon érdekes konzerválni, és az jutott eszembe, hogy egyszer néztem egy podcastet. Mit akarunk konzerválni? Azt, hogy önmagunkat. Hogy ezt is konzerválni akarjuk, hogy azt az időszakot, amiben vagyunk, szép volt, meg igen, volt. hogy mondjuk így most éppen valaki nagyon jól érzi magát a bőrében, akkor azt az időszakot, és azt mondja, hogy soha nem voltam ennyire jól, és keresem azokat a dolgokat, hogy mivel tudom megőrizni. Igen, mint a flowban levés. Mint ugye? A flowban levést, igen, és hogy néztem egy podcastet, ahol ez a kifejezés hangzott el, hogy a spiritualitás konzervál. Aha. Na. Nem tudom, hogy ez így van-e, de nagyon jól hangzott egyébként. De akkor eznek nem örülünk. Nem tudom, hogy örülünk, vagy nem örülünk. Ez csak egy ilyen eszköz lehet, ha valaki hallotta, hogy akkor spiritualitásnak. Ez benne kell, hogy legyen az életemben, mert akkor konzerválódni fogok. De a konzerválás az nem jó, Jézus, az nem. Tudom, mert hogy akkor nem éljük meg a mostot. Igen, tehát a konzerválás az a halál. Tehát, hogy a konzerválás az nem. Tehát, hogy abban nincs élet. Na, szóval az öregedés nem az, mint amit eddig gondoltunk. Ez jó, hogy behoztad ezt a konzerválást. Ugye szerintem az emberek azt akarják megőrizni, amikor 20 évesen olyan szabadok voltak, vagy akkor 30 évesen, hogy olyan nagyon jól érezték magukat, nem, hogy ezeket akarják, azokat a boldog éveket, amikor, de miért ne lehetnének most vagy boldog 40 évesen, amikor már tök bölcsek voltak, egy csomó mindenem már túl vannak. Tudtad, és így van. Igen, de most ugye nem a te szuper életedet akar, tehát hogy te már teljesen máshogy állsz hozzá, látom ezekhez a dolgokhoz, hanem a legtöbb ember fejében szerintem ez van, hogy de milyen jó volt 20-30 évesen, amikor nem tudom, milyen voltam, meg mentem bulizni, meg hogy szabad voltam, vagy mit csináltam. De hát nem. És sokan meg milyen bölcsek vagytok, Nóri is, hogy mennyi hülyeséget csináltál 20 évesen, mert nem akarod azokat a hülyeségeket csinálni, ugye? Nem. Tehát ne konzerváljuk. Igen. Nem, csak ez úgy megmarad bennem egyébként, de hogy ez talán inkább a külsőre vonatkozott, mert hogy az öregedést ugye ezzel társítjuk, hogy így, főleg nőként egyébként szerintem... De jó, hogy nem én mondtam ki, köszi. De hát
Ebbe vagyunk benne. Tehát, hogy ha belenézek a tükörbe, akkor látom, hogy változik. Sokkal köszönöm. Hogy mennyi mindent kell tenni, hogy változik a testem. Tehát, hogy már ami eddig működött, az nem. Előjönnek a ételérzékenységek. Most már egy csomó. Fenék. Hát minden, ja. igen. Na ezek a programok, ugye, hogy te itt ez nőnek szerintem nehezebb az öregedést megélni, mert nőként ugye a szépség és a fiatalság nőként a történelemben az egyetlen fegyvere volt a nőnek, amivel túl tudott élni, mert a kívánatos a visszajelzés, volt, igen. Az, a kívánatos volt, akkor ugye túl tudta élni, akkor nem. Akkor elvette valaki férjül és feleségül, és akkor túl tudott élni. Igen. És ugye ez 60 évesen már nem lesz olyan kívánatos, és szerintem ez nagyon nehéz nőknek, de ezt szeretném mondani, ez egy program. És mindeközben... És nagyon sok nőn látom egyébként, hogy mennyire, tehát aki ledobta ezt a programot, hogy mennyire sok gyönyörű, szép, nem műtött idősödő nőt látunk, aki egyszerűen nagyon-nagyon-nagyon szép a maga nemében, és ugye ez egyfajta belső szépség. Igen, és hogy ez jön ki, de addig át kell menni azon az időszakon, és most elnézést a férfi nézőinktől, vagy azok a hölgyektől, akik még előtte vannak, hogy amikor így a menopauzába belépnek, és a női test tényleg megváltozik, és tényleg rájön arra, hogy azt a működését, ami eddig volt, és teremtését elveszíti, akkor ott azért ugye teljesen máshogy kezd el működni testem, máshogy van mindene, tehát ott olyan nagyfokú odafigyelés kell egyébként, és tudatosság. Ez is csak egy program, és nincs így. Oké, értem, de hogy így megszokunk valamit, és amikor de így jön az, hogy nincs annyi energia. Mi van, hogy ez is csak egy program? Van az agyiköd. De mi van, hogy ez is csak egy program? Hőhullám. De ez csak egy program. Amit nőként el kell viselnünk, és aztán a párunkra ugyanúgy átragasztjuk, hogy ő ezt fogadja. Ez csak egy program. Értem? De nagyon jó, szerintem ez egy jó jelenet. Ez be fog égni szerintem. Tehát ez az, amit kérdezetek meg magatoktól, hogy biztos, hogy úgy van, ahogy gondolom. Biztos, hogy így kell, hogy legyen. Adamus Saint-Germainnek van egy ilyen zseniális mondása, hogy angolul így hangzik, hogy until I'm not. Tehát, hogy oké, menopauzával szenvedek, until I'm not. Tehát, hogy amíg már nem. Tehát így van lefordítva, hogy oké, igen, mondják az orvosok, hogy mivel jár a menopauza, amíg már nem. Tehát, hogy ez én mindig ilyen voltam, amíg már nem. Tehát nagyon érzékeny voltam ezekre a dolgokra, amíg már nem. Ez egy nagyon mély, nagyon komoly bölcsesség. A teremtő tudat. Tehát, hogyha mi tényleg teremtőek vagyunk, tehát nem kell, hogy úgy legyen. Oké, tehát nem kell, hogy úgy legyen, nem kell, hogy ebbe a programba, és bízzatok magatokban, tehát vegyétek észre, hogy csak ennyi vegyétek észre, amikor kimondjátok magatoknak, hogy ez így működik. És mindig tegyétek hozzá, until I'm not, tehát amíg már nem. Jó? De ez így jó volt. Igen, most kijöttünk a fejből. De nagyon jó. És benne vagyunk abban, hogy hogy mit teremtünk magunknak, úgy figyelünk magunkra. Igen. És ezt nem tudom, mert nem vagyok férfi, hogy a férfiak mennyire figyelnek magukra, mennyit időt töltenek el magukkal, de azt tudom, hogy mi nők, és most bocsánat, hogy ezt így nem, Zseni, nagyon jó, Nóri, tök jó, ezeket kimondott, köszönöm. Mi sokkal többet vagyunk önmagunkkal, beszélgetünk magunkkal, figyelünk magunkra, és próbáljuk megérteni azt, amit a testünk minden egyes hónapban üzen nekünk. Igen, és nem lehet until I'm not. Tehát nem lehet, hogy ez nem így van. Ez, hogy nem kell, hogy így legyen. Nem lehet, hogy ezt túltoljátok. Ez nagyon lehet, én csak hogy ez kérdezem. is benne. Tudom, mert hogy közben, és most megint egy olyat nyitok meg, ami elnézést a férfiaktól ugyanúgy. Nem, tök jó, hogy ezeket megbeszéljük. A menstruáció nem fájdalmas. Ezt már most az orvosok kimondják. Így Tehát van. ha fájdalmas, akkor probléma van. De eddig évezredekig az volt, hogy ez fájdalmas, azt a pár napot ki kell bírni. Rosszul vagy. Hát ez ezzel jár. És hogy most már egy teljesen másfajta aspektus van, ahogyan erre tekintenek. Igen, rengeteg nőnél láttam ezt, hogy szenvedett a menstruációtól, belement bizonyos aspektusokba, és megszűnt ez a dolog. Nyilván van egy-két változás, mert nyilván vannak, történnek dolgok, de hogy az a fajta fájdalom, vagy az a fajta
dolgok, amik ott jellemezték, az MNP, vagy PMS, köszönöm, a PMS, hogy az sem kell, hogy úgy legyen. És ezt láttam nőkön, akik ezt meg tudták csinálni, hogy kijöttek ebből. Mondjuk ez egy komoly belső megengedés volt, hogy azokat a nagyon sötét női részeket megengedni, de meg láttam, hogy ez működik. Tehát nem kell, hogy úgy legyen. A férfiaknál egyébként mi az, ami... A korral? Igen, problémát okoz az öregedéssel. Hogy már nem tudok úgy, nem vagyok olyan, nem tudok úgy teremteni olyan aktívan, nem tudok olyan aktív lenni, de nyilván más férfiak esetleg fizikai szinten én úgy érzem, hogy már nem megy az a szellemi aktivitás, ahogy mondjuk 10 évvel ezelőtt az a fajta belevágok új dolgokba. Ezt látom, tapasztalom magamon, de tudom, hogy ez egy program. Tehát, hogy ugyanez, amit éreztem, hogy mondom, hogy festegetem a figurácskáimat, és akkor oké, de 60 évesen hogy fogok kinézni, mert jött ez a program, hogy amikor játszok azzal a játékkal, amivel 30 évesen játszottam, és hogy miért ne engedhetném meg magamnak, hogy én ezt szeretem csinálni, hogy miért ne csinálhassam, miért kéne abba hagynom ezeket a dolgokat. És ezek, értsétek meg, hogy ez nem azt jelenti, hogy nem hallom ezeket a programokat, csak nem hatnak. Tehát, hogy ezek ott vannak a DNS-emben, ott van a kollektívben körülöttünk, nagyon nehéz ezekből kijönni, mert hallani fogjuk ezeket a programokat a fejünkben. Igen. És ezért ne higgyetek semminek, ami a fejetekben elhangzik. Van egy kedves hölgy egyébként, akivel mostanában szoktam beszélgetni, és ő szemöldök tetoválásokat csinál, és ő csinálta nekem is egyébként, és ő nagyon sokszor mondja, hogy ő alanyi jogon adna a nőknek olyat, hogy szemöldök tetoválás, hogy a szempillájuk ugye megritkul, csúnyábbnak látják magukat, hogy azt visszaépíteni, de amiatt, hogy értem, hogy ez egy program. Ez egy program. Tehát ez egy program, hogy mi a szép. Ahonnan én nézem, ez egy tök ahonnan gáz. te nézed, ahonnan gáz. Meg én nézem, hogyha egy nő belenéz a tükörbe, akkor ne az elmúlását lássa, hanem azt, hogy szépnek lássa magát. Tehát, Nóri, ezzel erősítjük a lószart. Tehát ez adjunk még hozzá egy kis lószart. Tehát ez, ahonnan én nézem, ez azt jelenti. Mert az elmúlás illúzió, a szépség illúzió, akkor én, hogyha ezt erősítem, akkor erősítem a lószart. És ez az, amit mindig próbálok mondani, hogy ez a lószar, a társadalom, bizonyos lószarok a társadalomban nagyon elfogadottak, sőt, még támogatottak is. Például ez is, amit a Nóri érez most itt mellettem, amiket ti nem éreztek, már érzitek magatokon. Hogy ez az, ami, és ez nem az a baj, nem a szempilláról van szó, hanem az energetika, hogy ezt igaznak hisszük, és ez, ahonnan ez fakad, az életben rengeteg sok szenvedést fog okozni neked. Hadd fejezem ezt be. Tehát ahonnan mert hogy én nekem szép maradhassak, és alanyi jogon járhasson a szemöldök tetoválás, ahonnan ez fakad, ahonnan félek megérezni valamit, meglátni valamit, vagy félek megtapasztalni valamit önmagában, meg milyen akarok lenni, meg milyen visszajelzéseket akarok kapni, ahonnan ez eredezik, ahonnan ez ered, ez örök szenvedést fog szülni mindig az életben, és mindig valamit fog szenvedni, és sose leszel boldog. Tehát soha nem fogod megtalálni azt, hogy úgy szeretem magam, ahogy vagyok, mert nincs szemöldök tetoválásom. Tehát ez, az önszeretetet soha nem fogod megtalálni, amíg ez ilyen ebben az energetikai mintában vagy. És ezért tök jó, hogy beszéltük az öregedésről, hogy eljussunk ide, tök jó, hogy eljutottunk ide, és ez most nem a nőkről szól, hanem erről az energetikai mintázatról, hogy önszeretet, vagy az önszeretet az arról szól, hogy bárhogy elfogadom magam. És nem mondd azt, hogy de akkor elfogadom magam a szemöldök tetoválásommal, nem, mert te nem önszeretetből rakod magadra a szemöldök tetoválást. Nóri mondta. Nem. Most akkor így azt hiszem, hogy így nem tudtam jól átadni. Jó, mindenki, nézzük, eldöntik. Nem, figyelj. Ahogy, szerintem ez nem önszeretet. Tehát az, hogy én szép akarok maradni. Nem az a lényeg, hogy szép akarok azt mondtad, maradni, hogy amikor belenézek hanem, hogy belenézek a tükörbe, és hogy még tudjam, tehát, hogy azt, amit ott látok, és ami változik a testemmel, azzal tudjak azonosulni. És ez nagyon nehéz egyébként nőként, mert hogy
ez az egész programunk. Értem, hogy minden programot de ez rakjunk egy program, le, Nóri. de hogyha sokkal könnyebb úgy létezni, hogy jól esik belenézni a tükörbe, mert hogyha nem így van, és ezt a nőkön látjuk, nagyon sok nőn, belekeseredik az életbe. De az egy program, Nóri, tehát hogy nem kell, hogy belekeseredjen, tehát hogy ez a magamat szivatom, és utána belekeseredek. Tehát, de én ezt nem látom problémának azzal, jó, hogyha mondjuk ilyen dolgok vannak, mert hogy ezáltal az egész működésem könnyebb. Érted? Értem, amit mondasz, és tehát ez nagyon jó, hogy előjött ez a történet most itt, mert pontosan ez az a fajta illúziórikus réteg, amiről én itt a 4,5 évben ezekben a videókban beszélek, hogy mindig meg tudjuk magyarázni azt a csillámporos takarót, amivel leborítjuk magunkat, hogy ez jó. De nem merünk ez a csillámporos nekem ez jó, a szemöldök tetoválás mögé nem merek benézni, hogy ott ki vagyok én valójában, hogy én az a nő vagyok, aki félek attól, hogy fogok kinézni. Nem, az a nő vagyok, aki eltűnik. És elmúlik. Igen, de miért félek? Az a nő vagyok, aki félek attól, hogy eltűnik. Miért félek attól, hogy eltűnik? Tehát, hogy ott lesz egy csomó félelem. Tehát oké, te letakarod a szép szemöldök tetoválással, de ott marad egy csomó félelem és fájdalom és szenvedés amögött, ami miatt soha az életben nem leszel kerek egész és boldog. De nem marad félelem. De ott marad a félelem, hiszen mi van akkor, hogyha nincs szemöldök tetoválásom? Megrajzolom máshogy. Tehát, hogy Nóri. Nóri. Ne szó szerint értsd, tehát nem, igen. Tehát mi van akkor, hogyha csúnya vagyok, és elmúlok, és nem látnak szépnek? Nem fogunk most itt dűlőre jutni. Én kötöm az ebet a karóhoz, és kedves nézők, mindenkire rábízhatjuk most a dolgot, hogy azt a Nóri, amit mond, azt azzal azonosul, vagy azzal azonosul, amit én mondok, ez mindenkinek a saját szabadsága, és szerintem nem is boncoljuk ezt tovább. Ami kint, az bent, ami bent, az kint. De bent, igen, de bent mi van? Félek attól, hogy nem merek szemöldök tetoválás nélkül létezni. De nem az van, hogy nem merek, csak egyszerűen jobb. Mert miért? Mert félsz attól, hogy rosszabb legyen. Hát most mondod ki, hogy jobb. De hát akkor rossz, hogyha nem azzal vagyok. De nem rossz, csak nem jók a szavak. Nóri, szerintem most tök jól látsz. Szerintem a nézők számára szerintem csomó minden jól látszik, és kérlek, ne bántsátok a Nórit, se engem. Igen. Jó, tehát azokat a kommenteket, akik Nórinak fognak beszólni, ki fogom törölni. Tehát, hogy nem, mert ez egy csodálatos mintázat arra, hogy hogyan. És itt jön be az, hogy és lesz olyan kedves hallgató, aki a Nóri valóságával, és nem akarom most itt mondani, hogy melyik a jobb, meg lehet, hogy én tévedek, tehát, hogy a Nóri valóságával fog azonosulni, és ez tök jó, mindenki maga dönti el, hogy mivel azonosul. És ezzel mondom, hogy mindenkit hagyjunk meg a saját maga valóságába, vagy ne. Szerintem ez most jól plastikusan látható volt. Igen, itt, meg hogy azért én is erre egy picit rátettem. Nagyon jól csinált a Nóri. A Nóri most szerepet játszott, és mondom, aki Nórinak beszól, vagy nekem, azt ki fogom törölni minden szempillantás nélkül. Nem az a lényeg, hogy kinek van igaza, hanem az, hogy a nézőpont, hogy állunk ehhez az egészhez. Igen. Ettől függetlenül én ezt a hölgyet nagyon szeretem, mert annyira cuki. Na, hát ez szerintem zseniális videó. Ilyen még nem volt. Ilyen még nem volt, nagyon jó. Úgyhogy remélem, hogy ez az értetek történt. Inkább így mondom. És tanultunk belőle, tapasztaltunk belőle. Igen. Ja, köszi Nóri. Én köszönöm. Köszi nektek. Na, kíváncsi vagyok, hogy miket fogtok itt írni. Az öregedés. Az öregedés, igen. De szerintem pont oda lyukadtunk el, amit az öregedés kapcsán egy aspektusát, ugye a test, amit ki szerettem volna hozni, hogy a test megváltozik, és hogy például a nőkben ez milyen problémákat hoz elő. Ez egy egyik aspektus az öregedésnek. Most erre mentünk rá. Van sok még másik aspektusa is. Hát kíváncsi vagyok. Na, imádok titeket. Tök jó az egész. Nagyon jó, hogy megcsináltuk ezt a videót. Köszönöm szépen Nórinak, hogy vámot, remélem még jössz. És hogy ti is jöttök még legközelebb. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!